Sziasztok! Érkezett a kínálatunkban egy olyan ingatlan, amit szeretnék nagyon gyorsan és hatékonyan prezentálni, mert szerintem nagy lesz rá az érdeklődés. Végre egy olyan ingatlan, ami egyedi, ízléses, élhető, és olyan, amit nagyon nyugodtan és jó szívvel tudok ajánlani, úgyhogy parancsolj, nézz körbe. Ez egy 41 négyzetméteres, 2005-ben szintráépítéssel épült másfél szobás lakás. Teljesen újonnan berendezve, vadonatúj konyhabútorral. Teljes berendezés maradhat igény esetén. Hatalmas nagy, vagy inkább csak nagy, 8 négyzetméteres klassz terasz, keleti tájolású. Úgyhogy délelőtt innen süt a nap, a délután pedig onnan. Körbenapos, nagyon szép, világos lakás. Gyorsan megmutatom a teraszt. Ez gyakorlatilag tavasztól őszig egybe lehet nyitni a lakással. Nagyon Hollywood, abszolút élvezhető. Barbecuezni, kerti partizni, nyugodtan lehet használni ezt a szép nagy teraszt. A kilátás az pompás szerintem, ott a nem régen épült Zenit Korzó, mellette a Bosnyák tér őstermelői piac. Úgyhogy ez egy nagyon fiatalos, de egyben egy zöldövezeti és kellemes nyugodt környék is. Gyönyörű szép fákkal. Jó, és akkor vissza a lakásba. Itt a hálószoba. Ide egy 160-as francia ágy, egy nagy beépített gardróbszekrény a fal mellé, egy tolóajtós, kényelmesen elfér, plusz még akár egy íróasztal is. Ez is a terasz kijáratos, szép világos, most már délután van, de még mindig nagyon jól kapjuk a fényt. A stílus ez a tengerparti, coastal, boho, kb. Ezeket ötvözi. Szerintem nagyon-nagyon kellemes és egyedi. A konyha is ablakos, nagyon jól szellőzik, abszolút nyugodtan lehet pacalpörköltet főzni, meg kb. 5 másodperc alatt kimegy az ablakon minden szag. Beépített gépek, bútorok, minden tartozék. Az előszobámban van egy mély 60 centis beépített szekrény, tökéletes jó tárolásra, és itt van egy vagány, nagy sarokkádas fürdőszoba, amit igazán jól lehet élvezni, ablakos, rengeteg természetes fény, hatalmas nagy pancsolások, korlátlan meleg vízhasználat. Ugye a víz az benne van a közös költségbe, és Mr. Baxi a kazán korlátlan mennyiségben fűti, úgyhogy itt lehet pancsolni, gyertyázni, romantikázni. És akkor ez a délnyugati tájolású hátsó feltáj, ide nyílik a lakás. Ez kicsit olyan, mint egy második terasz, ide is ki lehet jönni nyugodtan. Kilátással a Budai hegyekre, naplemente, nagyon jó hangulata van, és nyugodt. Na, gyerekek, ez a lakás nekem nagyon tetszik, én itt simán el tudnék lakni. Ha ilyet keresel, akkor gyere nézd meg, most már a héten mutatjuk többször is, még megvan, de szerintem nem sokáig. Szia!